Szeretettel köszöntelek benneteket a 16. Challenge Week-en. Örülök, hogy ilyen szép nagy létszámmal össze tudtunk jönni, különösen még örülök, hogy a Romániában lévő csapatok visszatértek a versenyünkhöz. Úgy látszik, hogy meg vannak elégedve vele, vagy tetszik nekik. Hűvösebb idő elé nézünk, a holnapi nap folyamától kezdve már jönnek a mínuszok, úgyhogy szeretném, hogyha mindenki ehhez méltóan vigyázna az egészségére. El szeretném nektek mondani azt, hogy az első körbe a húzási sorrendet fogjuk megcsinálni, és utána majd ez alapján a helyeket fogjuk kisorsolni. Gyerekek, el lehet indulni, a helyet elfoglalni. Fél 12-kor fel lehet menni a vízre, és délbe indul a verseny, jó? Kedves barátaim, közben megragadom az alkalmat, két új szponzorunk van. Az egyik a Bogbor, aki támogat bennünket, illetve egy új cég Lengyelországból, a Graf cég, horgászruházattal foglalkozik, és 400, 100, 100, 200 eurós vásárlási utalvánnyal ajándékozott meg bennünket, amit majd a honlapjukon le lehet vásárolni, a weboldalukon. Köszönjük nekik ezúttal is!